Akartalak meghívni egy tyúkszi rodeóra egész családdal. Hát persze, nyilván hazugság az egész, leesett az egyik lónak a patkója, az Elpi megint lelépte. Akkor megállsz egy picit, fölütsz egy vas, az a baj, nincs meg a vas se. Sziasztok, Dörnyei József vagyok. Amivel foglalkozom egy western lovagláson belül, ez a hordókerülés. A Strawberryt lőjétek le, ez egy akkora kecsegít, őket láttad? Ez egy akkora parát. Kezdjük el. Sziasztok, Dörnyei József vagyok, a western lovaglásról szeretnék beszélni, azon belül is arról a versenyszámról, amivel mi foglalkozunk a lányommal együtt. Sziasztok, Dörnyei Regina vagyok, és 7 éves korom óta versenyzek hordókerülésben. Próbáljuk ezt Magyarországon, illetve nemzetközi szinten minél jobban művelni, minél jobb eredményeket elérni. A hordókerülés is, mint a többi western lovassport, Amerikából érkezett, és az a célja, hogy a háromszög alakban lehelyezett 3 hordót minél gyorsabban kerüljük meg, anélkül, hogy felborítanánk őket. Nemzetközi szinten is azt hiszem ilyen top 10, top 20-as mezőnybe be tudunk férni. Ha valaki el szeretné kezdeni ezt a versenyszámot, azt tanácsolom, hogy csak kezdje el. Mindenki máshonnan indul, amerikai világbajnokok is volt, aki a hátsó kertbe füves pályán kezdett el edzeni. Nem feltétlenül van szükség a legdrágább, legjobb lóra, a legjobb felszerelésre, hanem kitartással és kemény munkával is szép eredményeket lehet elérni.